150, kapunk be. Majd 10 fék és bal 3 szűk. 10 fék és bal 3 szűk és jobb 2. Jobb 2. 50 bal 1. Jobb 2 be a parabolikába. Jobb 2 be a parabolikába. Leüvegeled. Végén 200. 200-at megyünk. Vége fékes, bal 6. Nagy ívben. Bal 6 nagy ívben. Most bemelegedett a gumi. 20. Bal 2 mehet. 100 balon. Bal 2 mehet. 100 balon. Jobb 3 balon tartod. Jobb 3 balon tartod. Jobb 3 balon tartod, figyelsz rá. És a végén jobb 6 szűk lesz. Balon tart, és jobb 6 szűk, itt a jobb 6 szűk. Ügyes, 150. Bal 3 kotos fékes, figyelsz rá. Bal 3 kotos fékes, figyelsz. 20, bal 3 kotos hosszú. Bal 3 kotos hosszú. Majd 200-ra mész. Gyerünk. Vége fékes, a 200-as koszosan fék, tehát jobb 4 úton. Jobb 4 úton, majd abból bal 3 ki. Bal 3 ki, figyelj. 100 balon tartod. Balon tartod és balra mész. És abból bal 2 lesz. Itt a bal 2 és 50 fékes, jobb 3 kintről. Jobb 3 kintről és bal 2 szűkre. Ide be szűkre. 300. Vége fékes, jobb 6 egy íven mész. Jobb 6 egy íven figyelsz rá. Jobb 6 egy íven figyelsz, mert szűk. 300. Vége fékes, bal 6 ki. Vége fékes, bal 6 ki a szélesre. Jó. Gyerünk. 100 kapunk balra. 100 kapunk balra, majd jobb egy át szűkre. Jobb egy át szűkre és 300. 300 vége, bal egy át balra fékes. Bal egy át balra fékes, mert jobb 3 szűk lesz. Jobb 3 szűk. És abból bal 3 ugrat szűken és jobb 3 szűkre. És bal 6 hosszú íven. Bal 6 hosszú íven. És jobb 4-ből bal 3 dob. Jobb 4 bal 3 dob. Majd 400. 400. Vége fékes, mert jobb 5 szűk felfelé. Vége fékes, jobb 5 szűk felfelé. Jobb 5 szűk felfelé, és abból bal 5 patkás. Figyelsz! 150. 150, bukkanom fékes, mert bal 3. Bukkanom fékes, bal 3. És 20, bal 3. 20, jobb 34. 20, jobb 34. Patkás belül, jobb 34. És bal 34. És a végét balon tartod. Végét balon tartod, és jobb 3 ki. Jobb 3 ki. Jobb 3 ki. 50, jobb 22 vége ki. Jobb 22 vége ki, figyelsz rá. És 50. Jobb 34 hosszú, patkás. Ez a kanyar. Hosszú. És bal 43 lesz húzva. Bal 43. Bal 43. 20-ra jobb 3 ki. Gyerünk. 20, jobb 3 ki. Jobb 3 ki. 50. Jobb 2 mehet. 50, jobb 2 mehet. 20, bal 2 hosszú balon. Bokorhoz és mehet. Aztán 200. Vége fékes, mert jobb 4 dob szűken. Jobb 4 dob szűken, és bal 35 patkás, figyelsz. Mert dob 35 patka. 20, jobb 4 kívülre figyelsz. Kívülre figyelsz. 150, bukkan előtt fékezel, mert jobb 4 le lesz. Bukkan előtt fékes, jobb 4 le. És jobb 3 széles, jobb 3 széles. 100, jobb 4 szűkből bal 6 széles. Jobb 4 szűkből bal 6 széles. És jobb 2 fel a partoldalra, figyelsz rá. 150, bal 4 koszos, bal 4 koszos. Bal 4 koszos, 50. Bukkan előtt fékezel és jobb 5. Fékes jobb 5-re figyelsz. 20, bal 3 rövid, ből jobb 3 ki. Bal 3 rövid, jobb 3 ki, majd 100. 100, bal 3, ból jobb 2 ki.
bal 3-ból jobb 2 kijött, fékes jobb 5, fék jobb 5, bal 6 bezárod, föl bal 6 bezárod, és jobb 4 kiadó szlophoz, jobb 4 kiadó szlophoz, és 20 fékes jobb 6 hosszú, fékes jobb 6 hosszú, és bal 6-ban 6 lesz ebből, ami hosszú, ne színez, 20 bukkanom fékes jobb 6 rövid, 20 bukkanom fékes jobb 6 rövid, jobb 6 rövidre figyelj, bal 3 hosszú vége ki, bal 3 hosszú vége ki, bukkan előtt fékes jobb 33, fékes jobb 33, jobb 33, bal 2, jobb 3, ból bal 3, bal 3-ból jobb 3 beszűkül, jobb 3 beszűkül, föl bal 3, és jobb 3 ebből, föl bal 3 berövid, bal 3 berövid, majd jobb 3 rövid, és bal 2 fékes 20, bal 4 le, föl jobb 2. Figyelj a gödörre, jó? 150, fékes jobb 4, jobb 4-ből bal 6 íven hosszú, bal 6 íven hosszú, aztán 200, jobb 6, észre csinálod a jobb 6-ot, jobb 6 észre, 150, az jó volt, jobb 33 a 150 vége, kintről, hosszú, jobb 33 kintről és hosszú, és a vége fékes, bal 5, vége fékes, mert bal 5, bal 5, jó volt a féktáv, bal 5, ebből jobb 6, ebből bal 3 packás, figyeld, jobb 3 és bal 6 széles, bal 6 széles, bal 3 bemész, 20, jobb 5 szűkre, bal 2 ki, 200, és lassító jobbról figyelsz a féktávra, figyelsz, jó, gyerünk, 100 balra tarts, 7:30, én mérésem szerint.